tekintünk a szülőkre, vonattal teremtünk egy nagyon nagy csöndet. Ez a színpadon, a színházban az egyik legértékesebb dolog a csönd. Jó? Ezt meg kell teremteni. A színház csinálás alapjait is megtanulhatják azok a gyerekek, akik részt vesznek ebben a pécsi színjátszótáborban. Kisebbek, nagyobbak egyaránt jókedvvel végzik a feladatokat. Lara már régóta szerette volna kipróbálni magát a színpadon. Engem érdekelt az, hogy hogyan kell színészkedni. Ezt már láttam többször is Netflixen, Googlen, YouTube-on, de mégis akkor annyira érdekelt ez, hogy hogyan kell színészkedni. De még énekelni is kell azért. Igazából én már azért jöttem, mert igen, lépek fel aerobikban, de kíváncsi voltam, hogy milyen, hogyha fellépek ebből az egész csoporttal, és színdarabot játszok. És ez nagyon tetszett nekem, és már benn vagyunk a felében, és én ennek örülök is. A gyerekek a Valahol Európában című darabot dolgozzák fel. Az alapok elsajátítása és a szövegkönyv tanulmányozása után már komoly próba folyamatok zajlanak. Dönjünk már ide! Menjünk már! Hova a városba? Ki a városban? Én nem megyek mindig, mert az olyan falvas. Falu, nincs élet. Csöndet! Hékölyköm! Gyertek ide! Tamás Éva és csapata vezeti a foglalkozást. Mint mondja, évről évre egyre több gyerek érdeklődik a színjátszás iránt. Talán a legfontosabb dolog ebben az együttlétben, ebben az egyhetes együttlétben az, hogy csapatot építünk. Hogy megpróbáljuk azt elérni a gyerekeknél, hogy elfogadják azt, hogy mindenki másmilyen, mint ahogy benne is van a Valahol Európában című musical egyik dalában, hogy mindenki másmilyen, és mindenkit úgy kell elfogadni, ahogy van. És van egy feladatunk, egy nagyon fontos feladatunk, hogy 5 nap alatt összehozzunk egy előadást. Ehhez pedig csapatnak kell lenni, egy csapatnak mindenkit elfogadni úgy, ahogy van. És azt gondolom, hogy évről évre az a tapasztalat, hogy hiába vagyunk mindig többen képesek vagyunk kialakítani ezt a nagy korosztálykülönbség ellenére is, hogy egy emberként, egy csapatként gondolkodjanak a gyerekek. És ennek hosszú távon azért nagyon fontos üzenete az, hogyha összefognak az embertársaikkal, akkor együtt nagyon sok mindent el tudnak majd érni. Nem egyedül kell érvényesülni, hiszen azért vagyunk mi emberek, hogy összefogjunk. Ami a jelen helyzetben nagyon aktuális, hiszen nem véletlen, hogy a Valahol Európában című darabot vettük elő, hogy a gyerekeknek egy picit segítsünk feldolgozni azt a háborús helyzetet, ami bizony közel van hozzánk, és nem biztos, hogy mindenki tudja, hogy ez miért van így. És hogy hadd tegyék föl ők is a kérdést otthon, mondjuk a szüleiknek, hogy segítsünk nekik megérteni azt, hogy azok a gyerekek most milyen helyzetben lehetnek, hogy egy kis empátiát gyakoroljunk, egy kicsit ezzel is megerősítve ezt az összefogás érzést, hogy mi ezzel az előadással tulajdonképpen tisztelgünk az ott élő gyerekek és családok előtt. Biztos, hogy az idei tábor, vagy az idei előadás sokkal több beszélgetést igényel a gyerekekkel, hiszen nem egy rendkívül vidám előadást vettünk el, ahol sokat munkázunk, ahol csak táncikálunk, meg énekelünk. Tehát nagyon, nagyon sok kérdésük merül fel. De nagyon érdekes játékkal kezdtük ezt a hetet, amikor azt mondtuk, hogy ha mi beleképzeljük magunkat most azoknak a gyereknek a helyzetébe, akiknek el kell hagyni az otthonaikat, mert háború van, akkor mit vinnének magukkal? És nagyon érdekes, hogy a gyerekek mihez kötődnek, vagy milyen dolgok, vagy kik azok az emberek, akik fontosak számukra. És egyrészt ugye ez magát az előadást is indítani fogja ez a kis összegyűjtött lista. Másrészt pedig nagyon sok mindent megtudunk a gyerekekről, és szinte kérdezés nélkül talán könnyebben tudunk hozzájuk nyúlni ezáltal, úgyhogy valószínűleg ezt jövőre is megtartjuk, ha más szövegkörnyezetben is, de hogy mi az az első 4-5 dolog, ami eszébe jut a kisgyermeknek, hogy fontos számára, és nem tudna nélküle élni, az nagyon sok mindent elárul róla.
A gyerekek nagy feladatra vállalkoznak, a tábor keretein belül ugyanis nem csak szórakoznak, a most megtanult szöveget, táncot, éneket színpadra is viszik. Bárki megnézheti az előadást. Ami idén mindenképpen előrelépés, hogy megkaptuk a Pécsi harmadik színház nagy színpadát az előadásra, így pénteken 3:30-kor szeretettel várunk mindenkit, aki szívesen nézni a diákszínjátszókat a valahol Európában előadással. Azaz, körbe veszünk!